Nézzük meg Európában, Nyugat-Európában, hogy keresnek az egészségügyisek, és mennyire meg vannak becsülve. Ugyanakkor Magyarországon összesen lehet hasonlítani, hogy mi történik. Nem tudom, erről a pár százalékos fizetésemelésről mi a véleménye egy választások előtt? Ez csak egy dobás. Ez csak megint egy politikai húzás, amivel kicsit dobnak az embereknek, és talán elvarázsolják őket egy időre, de hát... Az ön környezetében ezt úgy reagálták le, hogy őket elvarázsolták? Igazából ez az én saját véleményem, hogy megint csak úgymond dobnak egy csontot az embereknek, és ez elenyésző, ez nagyon kevés. Nézzük meg Európában, Nyugat-Európában, hogy keresnek az egészségügyisek, és mennyire meg vannak becsülve. Ugyanakkor Magyarországon összesen lehet hasonlítani, hogy mi történik. Ugye kinek a feladata lenne, hogy nem csak az egészségügy, de bármilyen munkának a becsületét visszaállítsuk? A kormánynak. Ez egyértelmű. Csak ők tudnak tenni. Az ő kezükben van a pénz és a hatalom. Vajon miért nem történik ez meg? Nem tudom. És teljesen hagyják elveszni az egészségügyet, lerohadni a kórházokat. Elképesztő. Ön elgondolkodott-e azon, hogy ön személyesen debreceni? Igen, debreceni. Hogy ön itt mit tenne? Debrecenben? Hát elsősorban a kórházaknak adnék pénzt. Ugyanakkor a gyerekvédelemre kellene nagyobb hangsúlyt fordítanunk. Debrecen egy nagyon fejlődő város, és igen, a Fidesz támogatja, de nem csak Debrecen kell támogatni, hanem az egész országot. Egy országot kell felhozni, nem egy várost.